Na most egy verset mondok el egy kiskutyáról. Gondolom, azt mindannyian szeretitek. Egy nagyon aranyos kiskutyáról. A verset Csukás István írta, a címe a nagy papucstolvaj. A nagy papucstolvaj éjjel nagy ravaszul mélyen alszik, így átszázza magát, ezért ő rá senki nem gyanakszik. Mint csecsemő a bölcsőben, korkolászik kosarába, hogy is lehetne ő tolvaj, így képes az ő korában, hisz a foga is még tejfog, a lába is rövid gyenge, össze-vissza lóg a feje, a mozgása ügyetlenke. Ilyen ő, az én kiskutyám, ártatlanság élő szobra. Papucstolvaj, ugyan kérem, rá se néz a papucsokra. Akkor ki járt bent a házban, akkor ki járt kint a kertben? Töprengtem, mi csupasz talppal a papucsomat keresgettem. Az ágy alatt kotorászok, de hiába, nincs ott semmi. Pedig este oda tettem, tehát mindnek ott kell lenni. És ha tüdőgyulladást kapok, vagy isiászt, vagy reumát, az ajtóból vigyorogva hallgatja el morgós dumát. Gyanakodva nézem, gyanúm lassan-lassan az égig ér, ő kirohan én utána, a kert mint egy csatatér, telis-teli papucsokkal, itt egy fél pár, ott a párja, téli-nyári keveredve, mintha szellemtáncot járnak. Rám néz, játszunk morgós, az örömöt ingyen adják. Így van, szólok, papucs helyett kapsz azért egy pöttyös labdát. Thank you.